Sima Zsombor méhésszel beszélgetünk, Ernyő vagyunk. Hogyan került kapcsolatba a méhészettel, miért foglalkozik ezzel? Elsősorban ez egy családi vállalkozás nálunk. Szüleim, főként édesapám méhészettel foglalkozott egész gyermekkorától, ő is. Nagyszüleim is méhészettel foglalkoztak, sőt, még az ő szülei is méhészettel foglalkoztak. Úgy lehet mondani, hogy belecsöppentem én is az egészben, nem feltétlenül választottam, belecsöppentem, és úgy gondolom, hogy kivitelezhető, meg folytatható. Több munkaponton is tevékenykedik ez a vállalkozás. Hogyan zajlik egy éve a méhészetnek, milyen területeken fordul meg, hogyan és hol történnek? Hát igen, attól függ, hogy milyen méhészetet folytatunk, lehet ez állóméhészet is, lehet vándorméhészet is. Jelen esetben nekem vándorméhészet is van, állóméhészet is, munkapont van Sáronberkén, most alakulóban van Iklandon is. És ezek a vállalkozások, ugye maga a méhészet, hogyha megfelelő felszereléssel működik, akkor még hatékonyabb tud lenni. A LEADER projekt keretében sikeresen pályázott a méhészet. Milyen összegről beszélünk, és mit sikerül megvalósítani ebből? Igen, megpályáztunk egy 40 000 eurós összeget, amit sikeresen megnyertünk. Ezzel szeretném a méhészetet gyarapítani, sőt ezt területvásárlásokra szeretném alkalmazni, ami jövőben más munkaágakat, például az én jelenlegi tervem a területvásárokból ültetvényt, plantációt, gyümölcsöst, ilyesmiben gondolkoztam. Hogyan látja, hogy a méhészetnek jelen esetben milyen a piaca, hogyan lehet értékesíteni a megtermelt mézet? Szerencsére a jó minőségű mézet lehet értékesíteni. A probléma a kínai meg az egyéb ilyen olcsó, gyenge minőségű mézekkel van, az jelenti a konkurenciát, és az embereknek a tudatlansága sokszor, mert az árban különbség van, sőt, sok embernek ez jellegzetes különbséget jelent az árban, és sokszor ez egy nagyon komoly indok. A méhészet gyarapítása, fejlesztése, mint vállalkozás a LEADER keretében valószínűleg nagy lépést jelentett, de voltak-e problémák a pályázat előkészítése során, milyen nehézségekkel szembesültek? Hát igen, egyik legnagyobb probléma, amit gondolom már többször hallották, ez a papírmunka nálunk, elég komoly papírmunkát kell végezni. Sokan nem ismerik a törvényeket konkrétan, ezért általában rajtunk, mint kisvállalkozókon csattannak ezek a hibák. De beszéljünk a pozitív dolgokról is. Hogyan látja, hogy a LEADER keretében elnyert 40 000 eurós összeg és befektetés milyen hatással van a vállalkozásra, a méhészetre? Én pozitívan állok hozzá. Rosszat nem tudok mondani, feltétlenül pozitívumot tudok csak mondani. Én most vagyok az első évemben, az elnyert pályázat első évében, szóval most kezdődik igazán a munkafolyamat. Én csak reménykedni tudok, hogyha az idő, meg minden betegség elkerül minket, akkor jó utak elé nézünk. Vállalkozóként valószínűleg találkozott olyanokkal, akik talán nem mertek vagy nem akartak a LEADER keretében pályázni, de ön, aki már tapasztalatokkal rendelkezik, mit tud ajánlani nekik, megéri-e, és ha igen, akkor egyáltalán milyen tanácsokkal tud szolgálni azok számára, akik a jövőben talán megpróbálják a LEADER keretében elérni a céljaikat? Azt tudom tanácsolni, hogy merjenek, vegyék igénybe a konzultás cégeket, hogyha lehetséges, és dokumentálódjanak. Az a legnagyobb probléma, hogy nem dokumentálódnak eléggé, és vagy nincs lehetőségük rá esetleg, és ez sokszor gátat szab az elképzeléseknek. Végén pedig egy mondatban hogyan értékeli ezt a lehetőséget, amit a LEADER nyújtott önnek? Ez egy nagyon-nagyon jó lehetőség, örvendek is, hogy összejött.
Remélem, hogy nem állok itt meg, ezt folytathatom tovább.